Sziasztok! Üdv az első idei munkanap estén. Igazából azt terveztem, hogy ugye tegnap sikerült megcsinálni a scalebreaker-es instákat, mert behívott a Dungeon Finder. Ugye a sztorit kéne folytatni, bár nem tudom, hogy milyen hatással van arra, hogy annak, hogy az Southern Elsweyr-es részt még nem csináltam meg teljesen úgy quest szempontból. Mindenesetre a prológust, ami a folytatás prológusa, azt megnézem. Aztán meglátjuk. Először megcsinálom gyorsan a napi X-Race craftot. Ugye kell 2 elektrónyakláncot csinálnom. Igen, meg ki kéne pakolnom a... Ki kell pakolnom zsákot is, mert talptele lett az instákban. Úgy látom. Jó, 2 elektroműplent. Ó, mennyi rólán szedtem össze. A pinsták nagyon jó kis harcok voltak, elég kemények. Felakadok a tudsz. Dragonhold lett. Yes, heavy armor. Jó, orra. Itt is lesz valami szerintem. Ugye a New Life Festival véget ért ma délben. Úgyhogy ma már nem tudok tőle gyűjtögetni, illetve tiketeket. De szerintem pillanatokon belül már, mint valószínűleg jövő héten indul majd a következő event. Emeltek visszahozzák ugye az elmaradt Undaunted-es eventet is, remélhetőleg. Csak ilyen nyomokban láttam dolgokat róla, úgyhogy nem biztos, majd utána kell néznem, aztán meglátni. Annyira még nem derült ki. De szerintem lesz ez a mid-year... mi volt a neve? Várjunk csak valami mid-year mélyhem... Ami ilyesmi, vagy pedig... És még az Undaunted-es eventet láttam. Itt délután. De tényleg majd rákeresek, aztán meglátom, hogy pontosan miről van szó. Egymást érik az eventek. Hát ezeket inkább eladom. Getting your hands on. Thanking. Glad we don't have to find out. I heard the vice cannons are returning
Ezt már ismerem. Ó, mennyi dobozom van, te jó ég. Atya úristen. Tudod, hogy mindent meg kell csinálni. Getting your hands on prop. Na, csináltam egy kis helyet, akkor leadom a britet. Igen. Ups. Meg is nézem, hogy hol van a prológus. Mert azt így a store-ból lehetett kivenni. De mindjárt megnézem, hogy mik benne van. Ja, megnézem a store-ban is mik vannak. Ugye váltás volt. Nem ez. Na ez. Nem ez. Nincsen. Nincsen láda. Na nézzük. Ingyenes. Jó, akkor ezt veszünk. Vettünk egy ilyet. Még a Frostatron a dobozok vannak. Ez a Brown. Na, Questra Turtles. Jó. Room to Spell, ez nem az. Ez ugye az egyes. Az egyes, azt mondja, hogy egyes számú prológus volt, még az Elsweyr-es tudsz előtt. Ez a kasura. A mostani prológus. Csak kérdés, hogy hol raktam? Ez lesz. Ez nem az. Ez lesz az, a kasura. Ez lesz az, ami nekem kell. És azt hiszem, Shadow, vagy Stoneforce-ban láttam. Kasurát. Igen.
No, akkor keressük meg a hölgyeményt. Mondja, hogy van a városban. Vajon a körös korsó még ad? Szerintem már nem fog adni. Hát. Na mindegy, azért a tekercs működik a plusz XP-t. Na, kasóra itt lesz benne. Méghozzá... Itt... Napit látta, igen, itt van. What will become of me? It is good to see you again, warrior. Hát, I hello. want to thank you once more for protecting our abbey the night that Manimarco attacked. The fire of my gratitude still burns bright. But I digress. I have need of your aid once more. Quite correct. A former student requires my assistance, but I cannot do what is necessary on my own. Fighting the dragons that plague Elsweyr seems an impossible task, but the Dragon Guard once successfully hunted them. We seek their wisdom. Tombs. I will search one, you the other, using this Dragon Guard seal. The seal will activate the glyphs, which, in turn, will reveal the entrance to the tomb. Between the two of us, I pray we find the wisdom my student requires. Will you help me? Find the 3 glyphs in Othrenis. Let me mark the locations on your map, along with where I think the hidden tomb lies. I prepared notes as well. Feel free to take them with you. Expert? Far from it. I started looking into the history to help my former student. The recent Dragon Guard were defenders of the Emperor. But according to legend, in the distant past, they hunted dragons nearly to extinction. When the last emperor of the Riemann dynasty was assassinated, the Dragon Guard were disbanded. Various emperors in the intervening years have formed their own versions to add legitimacy to their rule, but they were never the same. It's an heirloom my former student provided. It contains a minor enchantment that reveals hidden glyphs. I imagine it was once used as a way to pass along secret information. Now, we will use it to find the hidden Dragon Guard tombs. We can discuss that later. Right now, we have our own tasks to accomplish. Remember, the dragons are already loose in Elsweyr. Just know that my former student seeks a way to fight those great beasts before the damage they inflict cannot be undone. Azt mondja, hogy... Ugye a Dragon Guard rendet feloszlatták. Ők voltak azok, akik őrizték a királyt, régen pedig, tehát az emperort, régen pedig állítólag sárkányokra is vadásztak. Azt mondja, van 2 Dragon Guard sír, és ott lehet info arról, hogy hogyan tudnak segíteni a Dragon Guardok a sárkányok ellen, akik ugye lerohanták Elsweyrt, ugye már mit tudjuk. Az északi, a déli és a keleti glifet kell megtalálni. Once you determine the nature of the 3 glyphs, you can use that knowledge to reveal the entrance to the tomb. Vagy még a bejáratot is meg kell tanulni. They should help if you run into any problems. I'll answer what I can, but understand that my knowledge is based mostly on theory and conjecture.
We seek hidden glyphs that will help us open Drakengard tombs. At least, that is my hope. A series of glyphs act as a sort of key to the tomb they are connected Tehát to. meg kell találni a The seal will sírt, ki kell identify nyitni, which glyphs to use to reveal the entrance aztán to még the ott benne is tomb. lesz feladat, At bőven. least, that's what my research indicates. There are 2 tombs nearby. While you find a way to enter one, I will attempt to enter the second. This way, we will accomplish twice the work in half the time. Historical documents would be good. The more we can learn about the Drakengard and how they hunted, the better chance we'll stand against the dragons. If we're lucky, we may even come upon one of the legendary Drakengard weapons. Ó. Legendás Dragonguard. Így? Mhm. Once you determine the nature of the 3... Ez nem jönne rosszul. Akkor meg kell keresni ezt a 3 glifet. Gondolom Dél Elsweyerben lesz. Vagy nem? Nem. Észak Elsweyr. Aha. Nem. Move along. Mercy, friend. Think we'll ever have peace in Cyrodiil? I hope not. Strife keeps our culture strong. Itt van Stoneforge. Served on the front lines? By the three. Itt van Stoneforge-ban. Na, That's for lowborn like you. hát jó, akkor ide menj. No offense. Hát, meglepetés. Na. Csak ilyen bogár lesz szerintem, ha jól emlékszem. Meg láva, meg impek. Gyere, cica, ne maradj le. Csontik. Itt az egyik. Ez ott az északi. Glyph of Honor. Oké. Okay. Közben felszedem a gombákat, mert miért ne? Azt mondja, hogy ott lesz még egy... Ó, jó, ez a... Ó, már tudom, hol vagyok. Aha. Jó volt ez a puzzle itt ezekkel a fényekkel. Még egy gomba, egy sok gomba van. Ez a déli, és akkor már csak van. Követni kell. Nekem jött. Bátor csontvitéz.
Csak meg kell találni a sírbejáratot. Azt mondja, without blades, honor is sealed. With bravery, the way is revealed. Erre mutatja. Aha. Ez itt a semmi közepén, ez tényleg eléggé. Aha. Blade. Az honor, meg a bravery. Úgy. Ez nem volt nehéz. Milyen jó. Sárkányos mintájú. Azt el kéne olvasni. Na jó, beef buffalo. Ez az ő sírja ezek szerint. Na, kaptam egy térképet a Dragonhold Sanctuaryhez. Remek. Meséljük el Kasurának. Ide is fárad, de rendes. It appears you were as successful as I. Did your tomb contain anything of note? Interesting. I found a similar map, but to a different location. This might be exactly what my former student was hoping for. Will you come with me to the Abbey of Blades? The damage was mostly superficial, though there is still much work to do to fully restore the Abbey. My most accomplished student will meet us there. We can give him the maps to both sanctuaries, and he can decide on the next course of action. I think it best if my student introduces himself, in his own way. Ez a titokzatos Here, you should carry tanítvány. both maps and present them to him yourself. Come. I acquired horses to speed us on our journey. We can depart for the Abbey of Blades as soon as you're ready. Abbey of Blades. És akkor az jönnek ki ez a Follow me, warrior. tanítvány. I find the view from this approach most inspiring. Behold, my home and heart, the Abbey of Blades. Kicsit romos Many állapotban blade van. masters earned their titles on these hallowed grounds.
Tehát, hogy a Manimarkó itt járt. My student waits inside. I think he'll be pleased to receive the maps you carry. Efforts to rebuild the Abbey are well underway. One day soon, we'll restore its former glory. But you should head inside. My student awaits you. Nice, aha. My old friend, it's good to see you again, Vestige. Hát, hello. Ready to once again answer Tamriel's latest cry for help? I returned to the Abbey to help Kasura rebuild. I'm not much of a carpenter, but I do what I can. When the dragons invaded Elsweyr, I knew my duty was to fight against them. I began to search for the wisdom of the ancient Dragon Guard. Milyen válasza van? Nem semmi. Yes. The maps appear to be the right age. The sanctuaries they lead to may well contain the knowledge and relics I seek. We must visit these sites as soon as possible. I just need a little time to study them and determine their orientation. Speak to Kasura. She uncovered an ancient Dragon Guard tool known as a grappling bow. Such a device may prove useful in our journey to come. Why don't you try to figure out how to best utilize it? Okay. Speak quickly, for the sand in the hourglass never stops falling. As far as I know, I'm the last of the Dragon Guard. Once my duty was to protect the Emperor and defend the Empire. Now I must carve a new path from the legends of old. Now I prepare to hunt dragons. Someone needs to take up the mantle. Besides, faith and legends go hand in hand. They are the whetstone that sharpens my blade. Let us see where my faith in no legends takes us before we dismiss the notion that my predecessors were dragon slayers. Our grand battle within the Daedric realm. I was ready to lay down my life to protect Tamriel from Molag Bal's dark schemes. Then the battle was done. I was looking for a new purpose when I heard that dragons had returned to Elsweyr. A noble goal, wouldn't you agree, Vestige? Evil must be defeated. Innocence must be protected. And so we continue to fight. At this point in time, I know of no greater evil than the dragons that rampage over Elsweyr. Hát jó, akkor mindjárt beszélünk a sorával, csak egy pillanatra Tita. Úgy meg kell nézni, mit szeretne.
akkor beszéljünk Kasurával. Hol vagy Kasura? Meet with me by the stables after you speak with Kasura. Oké. Warrior, did Sai-Sahan find the maps as interesting as I expected? Ah, yes, the grappling bow. A most useful device. Like someone combined a crossbow with a grappling hook. Loose it at a grappling point, and the chain retracts to drag you toward it. So we believe. The device requires incredible skill, however. So far, none of my students... Na majd én, hehe. Why don't you give it a try? Gather the grappling bow from behind the statue next to the stables, then return here to begin your training. I expected you to rise to the challenge. You'll find the grappling bow behind the statue near the stables. Well, I can certainly tell you what Sai has told me. When the Dragon Guard hunted dragons, they each crafted their own grappling bow. This one was found in a Dragon Guard's grave. Dragons fly. Dragon Guard do not. Hát az biztos. Instead, the Dragon Guard utilized the grappling bow to reach higher ground. At least, they did so whenever high points were available. I don't think any of us will have time to train to that level. With a little practice, however, it could serve as a means for achieving out-of-reach places. I think that's the best we can hope for in this particular instance. I expected you to rise to the... Na, hol az a... Hol az az így? Igen, jó. Oké. Ez megvan. Ready to train with the grappling bow? Use the grappling bow to get up to the roof of the training hall and light the brazier you find there. That will demonstrate your innate skill with the device. After that, talk to Sai and see if he's ready to decipher the maps. Start on the ledge of the building behind us. Merely follow the grappling points until you reach the roof of the training hall. Good luck, warrior. And please, try not to injure yourself. Oké, megpróbáljuk. Na. De nem a saját ilyenmal kéne. És ezt hogy gyújtom meg? Ja, értem már. Aha. Tudtam, hogy le fogok esni. Ilyen helyzetekben mindig leesek.
Igen, és... Az ablakon. Jéj. Na szép. Nem is erre kell jönni szerintem. Igen, és most? Aha. Jól van, jól van. Na, szuper. Vannak itt elterelő oszlopok, úgy látom. This old warrior has deciphered the first map. It leads to the Windscour Temple, hidden atop the ruins of Hunding's Watch. I saw the light of the brazier. I take it you were able to utilize the grappling bow? Excellent. As the saying goes, a weapon is only as reliable as the soldier who wields it. With that being said, it would be best not to drop the device. It's incredibly old. Én nem fogom ledobni. Now, are you ready to depart for Windscour Temple? Anything we can use against the dragons. Tomes describing hunting techniques and strategies. Weapons. Honestly, whatever appears to be useful. If you spot something of value, let me know. Jó, akkor menjünk a templomba. Let's be on our way then. Asura has agreed to let us borrow her horses. The sooner we search these Dragon Guard sanctuaries, the sooner we can uncover their secrets. Valahol vagyok, nem mutatja a térkép. Na
jó, akkor menjünk. A templomba. Jó, pacik. Szia, Peri! Ilyenkor sivatagban, oké. Okay. I'll secure the horses while you go on ahead. Na tessék. Itt már lovat őrizni. Ez már milyen? Egy portál, vagy mi? Mondom, itt volt valami quest, amikor a területet csináltam. Föl kell jutni. Ne lövöldözz! Na hát, csak nem akad le rólam. Aha, oda kell menni. Oké. Aha, szóval itt iktatták be a Dragon Guardok Grandmastereit. Na, megjöttél, ott a lovakat. To think that a Dragon Guard sanctuary was hidden beneath Hunding's watch all this time. Hát igen. Though we may search for the Dragon Guard's secrets, we must be careful not to disrespect their sanctuary. Take only what you believe will be useful to our cause.
Minden az lesz. Jól néz ki ez is egyébként. Na, It na, seems na. this sanctuary won't easily give up its secrets. Come, let us speak. Mi átteleportált oda. Itt van valami írás. Nagy írás. Az első 4 Grandmaster szobra. Mondjuk ennek hiányzik a feje. De nem. Hát jó. Akkor beszéljünk. It appears the sanctuary's archives are out of reach. There doesn't even appear to be a place to use the grappling bow. I don't know how to proceed. I agree. After all, with the proper application of will, the way always opens. Perhaps the answer lies in these statues. I am familiar with these personages. The statues represent the 4 greatest Grand Masters the Dragon Guard have ever known. Gellin Brawl, who helped establish the Order. Etienne Valusis, who chronicled their history, and so forth. A brazier stands before each. Perhaps if we were to light them, they would reveal a way forward. Though I also suspect there's a proper order to it all. Read each statue's plaque and see if they contain any clues. We honor you, Grand Masters of old. May your flames burn eternal. Aha, hát akkor így sorba. Ez az első, ez ott a második, mellett a harmadik és a csáné. Nem. Másik volt a másik. Tátlósan. Aj, de trükkös. És trükkösök. That did it. Look, a grapple point has appeared on the platform above. Oho. Ez egy ilyen akciókönyvtár. Meg kell dolgoznod itt, hogy bejuss a könyvekre. What an archive. Erről esek. The Empire knew anything. It was the value of keeping good records. Az biztos. Ha nincs egy ilyen íja, akkor felteleport. Ó, mennyi könyv van itt. Nem még ott fönn is? Ó. Nézzük mindent. Etiketto. Királyi rendezvények etikett. Találkozók. Remek. Ezt hol rakta? Itt van. Ez nem sokat segített.
Most lehet elolvasni. Hát ez szomorú. Ja. Fogárantyú. Ez mi? Dragongard, rangok és ceremóniák. Oké, azt mondja, hogy... A kavari mesék. Aha. Nem tudok, a kavirül. Ó, micsoda, sárkányféles izé. Searching for the Horn of Jadari. Az a horn, az nem a... Olyan, csak annak a hornnak a izét használtam. Szia Drex, hello! Hogy vagy? Éppen próbál megfejteni a Dragonguardok rejtélyét. Szerintem ezt a költöt használtam az előző kalandban. Ugye azt a kicsi részét a sárkánnyal. A nagy kürtnek a kis fúvókáját. Szabadságon vagy, de jó neked? Meddig vagy szabadságon ezen a héten? Én nem vagyok szabadságon. Egy már munkanap van, meg holnap is munkanap lesz. De jó lesz. Január? Az tök jó. Annyi összegyűlt, vagy ilyen leállás van, vagy micsoda? Aha. Na, szuper. Akkor az úgy teljesen jó. Jól összeraktad. Ja, harmfulli. Sajnos nálunk ki van adva, hogy decemberben max. 3 nap maradhat. És ugye így ilyen Excel táblába kell beírni azt, hogy melyik napra akarod berakni azt a 3 napot, ha még van annyit. És így körülbelül így kirakják a táblát, és így sütj, és így nem lehet belelépni, mert ugye egyszer csak egy ember tudja szerkeszteni, és akkor így belelépsz, akkor be akarod írni, hogy mondjuk te december, mi volt most ez ilyen 23-a volt ugye hétfő, mondom, jó, akkor kiveszem a hétfőt, aha, persze, hogy ne. Egy napra maximum 4 ember írhatja be magát, és nyilván mire te hozzáférsz ahhoz, hogy szerkeszteted a táblát, addigra már fullra tele van. A 23-a biztos, meg így a 30-31 ilyesmi is. Úgyhogy köszi szépen! Na, kiderült, hol a következő célpont. Dragon hunting techniques, perhaps? Maybe even a weapon? The Horn of Jadari? This journal claims it's a dragon horn of great power. De hát nem ezt használtam az előzőben, de... Dragon Guard went in search of it. Incredible. I thought dragon horns were merely legends, but according to this, at least one exists. Na, mondom is, tessék, használtam elsőben egy Dragonhort, igen. Truly? That makes your experience invaluable to our Hát tök nagy cucc volt, bele kellett fújni. What does a dragon horn look like? How was it used? Hát, hogy néz ki? Ez most hülye kérdés volt, bocsi. So the legends are true. Incredible. A dragon horn would give us the edge we desperately need to combat the dragon invasion of Elsweyr. Harmful, téged még nem láttalak itt a streamen. Te is szereted az Elder Scrolls Online. Bár nem csak ezzel játszok, de... Mostanában ezzel. Igen, az a következő. That's the location revealed by the second map. It's near the entrance to Afrin's Hold in Stormhaven. We should head there at once and see what we can find. Körülnézek, talán körülnézek. Jó, hogy égve. Nézd, ez egy nagyon jó játék, úgyhogy én ajánlom, ha szeretnél MMORPG-ben játszani, akkor gyakorlatilag nem sok opciód van jelenleg. Van ez, amit én ajánlok, meg van a Final Fantasy 14. Többi az gyakorlatilag
Nem érdemes pénzt kiadni rájuk. Ingyenesen meg alapból nem játszunk. Ja, hogy most ez itt marad, és akkor majd én itt... Jó, hát akkor nem csatalálok itt semmit se szerintem, igazából. Utána megyek majd át Stone Havenbe. Mondjuk jól néz ki, nagyon ez is. Na jó, menjünk ezt Stone Havenbe. Hol van? Hova tűnt? Ott van. Elcsámborog. Szóval ezt nagyon ajánlom, ezt lehet egyedül is játszani. Ilyet már meggyűjtöttem nekik a bizbaszt. Na jó. Szóval... Hát azt azért nem mondanám, de jól lehet benne játszani egyedül is, igen. Egy csomó questeket meg lehet csinálni. Igazából instákhoz meg raidekhez kell a csapat. Bár van, akik instákat is szólóznak, ilyen több instákat. Stone Tailon Temple az hol a halálban? De hogy erre? Jó. Jaj. Jó az a paci. Peri a paci. Na menjünk. Úgyhogy meg sokáig rengeteg, hogyha szereted a sztorikat, meg felfedezést, rengeteg időt el lehet vele tölteni. Oda be. Jaj, de megijedt. Na, szóval csomán van csapatos rész is, úgyhogy nem feltétlenül szóló MMO ez, csak lehet benne egyedül is haladni éppen, ha úgy akarsz. Szerintem sokszor jó egyedül haladni, amikor nem érsz rá arra, hogy másokkal mászkálj. Itt rendeztek ilyen játékokat a Dragonguardok. Remek. Ne fuss előre, te! Nagyon siet. So this is Storm Talon Temple. Seems more like a maze than a sanctuary. Hát mondjuk ezt minden templomra elmondhatjuk. Labirintusok. It appears the sanctuary has fallen into ruin, blocking our path to the archives. As the Dragon Guards say, every path is worthy of pursuit. Though it seems the path we seek is a rather tricky one. Why did you try using your grappling? Már megint. Az íj az nagyon tetszik neki. Mondjuk nekem is. Just can't see from this vantage point. I suggest you pick a direction and see where it takes you. If you become stuck, feel free to return here and try again. Végül menjek az orrom után. Hát jó. Hui! Hui! Jó, igen. És hol kéne eljutnom oda föl? Aha. Hát jó. Hui! Hui! Aha, itt nem lesz jó. Úgy érzem. Szóval mindenképpen, ráadásul nem is drága. Tehát... Hui!
egészen olcsó pénzért be lehet szerezni az alapjátékot, a kiegészítőket, meg ráérsz később. Vagy befizetsz egy havi EZO pluszra, és akkor azzal megkapod egy kivételő az összes kiegészítőt. És menjek utána. Túl közel álltam. Aha, itt jó lesz. Excellent work. I'll see what we can find in the archives. Te hol vagy? Hogy került ez ide? Na. Nagyon néző. Mennyi minden van itt, te jó ég. Mármint, ja, megint ilyen könyves polcok. Aha, jó. Ez még csak olyan sima könyves polt. A Dragonguard levelezés formalitásai, tök jó címeik vannak ezeknek a cuccoknak. Egy hivatalos Dragonguard levelezés. Őssárkányok. Jó. Tegnap csináltam a Scalebreaker-es instákat, ami ugye a sztorinak az előző része. Hát azok nem voltak semmi. Az elhullott sárkányok listája. Ezeket a sárkányokat győzték le a Dragonguardok. Nagyon jó. A fekete fenevad átka. Ez egy Dragonguard napló, amit teljesen az akaviri nyelven írtak. Tök jó. Ezt tudom olvasni. Na, még valahol? Mi kell lennie? Nem találtam meg, amit keresek. Na majd most? Itt a könyv második része. Horn of Janari. Janari kürtjének keresése. Mondja, hogy? Igen, tehát eljött ide, és akkor itt Szóval a kürt az a Darkwater Temple-ben van. És annak a bejelte az meg Windhelmben van. Eastmarchban. Hát jó. Vajon mivel van faragva az a kürt? Hol van? Igen, hol vagy? Hol vagy? Már megint? Hol van? Ott áll visszafelé? Új! Akkor megyünk Eastmarchba. Új! Mi kell egészen jó így utazgatni, úgyhogy problémám nincs vele. Were you able to find the Horn of Jadari? Nem találtam meg a kültöt, de azt tudom, hogy hol van. Interesting. We should prepare to face further challenges. Neither Windscour nor Stormtalon were easy to navigate. I suspect this next sanctuary will prove similarly difficult. Does the book indicate where this dark water is located? We can take the horses to Windhelm and then search on foot from there. Hát akkor menjünk. Pif-puf.
Oké, és akkor hol van ez a Dark Water Temple? Aha, arra felé. Menjünk oda. Útba esik a víz. Meg a szikla. Uh-oh. Itt van. Ó. Megint csak így feltűnik a semmiből. A bejárat. Aha, itt tanultak a Dragon Guard fiatalok. De aztán elhagyták a helyet, amikor feloszlatták a rendet. Jó, és hol tűnt a fickókám? Aisahán, merre van? És milyen jól néz ki. Mindjárt itt is leesek. Hát csak erre lehet menni, úgyhogy kopáztás lehetőség nincs. Vajon hová tűnt? És ő hogy ment át itt, hogyha nincsen ilyen íja? And the way to reach the sanctuary. Aha. Jó. Megint itt I vannak don't a... see a way farther into the sanctuary. Perhaps you'll have better luck. Nekem biztos. Na, mit találunk itt? No, that doesn't seem helpful. You should try looking somewhere else. Jó van, azért megnézhetem, nem? No. Még ilyet. Nothing useful yet? Az előbb nem volt ilyen türelmetlen. There must be something useful up there. Van, nyugalom, nyugalom. Na, ez mi? Aha, van egy fejtörő. Take the dust of our fallen foe and offer it to the altar. As you walk the path of Dragonguard, may your steps never fall. Grapple point. And there's an urn beside it. Hol van Dragonbone por? Sárkánycsontpor kell nekem. Na jó, ott van fönt. Tudom jó, hogy jutok fel. Ott az oszlop. That's Dragon Jó, meg van a Guard. por. The ancient Dragon Guard used it in their ceremonies.
Aztán viszont a sárkányfej koponya van itt. Of course. The powder reveals a hidden path. Ah. Follow it quickly. De jó. Hát ez nagyon jól néz ki. És most? A mi közepén. Álljunk le. Hát ez tök jól néz ki. Another archive. No Dragonhorn in sight. Let's look around. Nézzünk körül. Na, itt mit találok? Ó, könyv harmadik része. Hm? Aha, egyszer itt volt, de már ellopták. Tök jó. Méghozzá egy sárkány lopta el. Hát egyre jobb. Aha, és a sárkány az meg egy kiadott vulkánban van, Dél Elsweyerben. Nem az, hogy valózin. Tök jó. Have you found something? Igen. Hát hogyne? Did you find Hát anything? hogyne? Something about the Dragonhorn. My Lecky's blade. Of all the possibilities I imagined, that was never among them. No matter the dangers, we must retrieve that Dragonhorn. The fate of Elsweyr depends on it. Did the journal indicate where Veloxen lairs? Such a journey requires planning and preparation. Let's return to the Abbey of Blades and check in with Kasura. Rendben. Menjünk vissza. De hol tűnt Kasura? Hol vagy? Hol vagy? Ott van. Warrior returns. Was your search of the Drakengard sanctuary successful? Dragonhorn? I have heard of such relics in stories and legends. Bizony, bizony. Stolen by a dragon. Well, Sai Sahan has always enjoyed a good challenge. How will you find this creature? A long way to go. Such a relic is what Sai was hoping to find when he set forth upon this path. May Lecky watch over you, warrior. You and Sai both. I assume you told Kasura of our adventure, warrior. Sai wishes to speak to you. There are plans to make before your next journey. When you brought the Drakengard sanctuary maps to me, I had no idea what we would find. Hunting techniques, perhaps. Maybe a weapon or two. But the promise of a Dragonhorn. That's more than I dreamed possible after all this time.
Those who risk nothing inadvertently risk it all. Either we face this single dragon to gain a dragon horn, or we face a horde without such a weapon at our side. But what's risk without reward? Here's something for the aid you provided thus far. The journals we discovered in the Dragon God sanctuaries point to one obvious conclusion. The Horn of Jadari exists, but was stolen by the dragon Valokson. We must enter the dragon's lair in Southern Elsweyr and retrieve the horn. The journals indicated that the horn was indestructible, and Stendar knows that dragons are as close to immortal and unchanging as the earth and sky. Fate has placed the Horn of Jadari in our path for a purpose. I believe that with all my heart. Despite its age, the map included with the journal clearly shows where we must go. A dormant volcano in Southern Elsweyr. I ask you, friend, will you make this journey with me? The horses will carry us to the nearest port. From there, we can charter a boat and sail to Southern Elsweyr. Thanks to the map you found in Darkwater Temple, it should be easy enough to find Valokson's lair. What an unusual question. As I understand it, you've already faced a mighty dragon. After all, great deeds set the stage for great victories. And lived to tell such a glorious tale. I hear there were mighty battles both, filled with fearsome vampires and fiery destruction. You have proven yourself a worthy warrior, ready to hunt down the Dragon Valokson. Regardless of the risks we face, we have a duty to Tamriel to retrieve this Dragonhorn. Besides, I assure you that I am well up to the task of hunting a dragon. I earned both my title of Blade Master and the rank of Captain of the Dragon Guard. An excellent idea. Wisdom and reason are sharpened into focus every time we scrutinize the things we learned. What would you like to discuss? When Emperor Varen made me captain of his Dragon Guard, I swore to protect the Empire. With the return of the dragons, I knew I had to find a way to fight the beasts, just like the Dragon Guard of old. The Horn of Jadari could be our best weapon. It's a dragon horn of great power, nearly indestructible and able to replenish its innate magic. It has no equal. With the Horn of Jadari, we have a chance to defeat the dragons of Elsweyr. Without it, the dragons have a distinct advantage. The journal described a dormant volcano near the coast of Southern Elsweyr, though I suspect we'll find a cave or ruin nearby. Dragons prefer secure lairs and aren't known to nest out in the open. Plus, it needs a place to hide the stolen horn. I never heard of Valokson before we saw the name in the journal. But dragons are clever creatures. Besides, the Dragon Guard was dissolved around that time. In all likelihood, the sanctuary was abandoned, leaving the Horn of Jadari undefended. Na, ez gyorsan oda visz. Csak itt lesz a sárkány. Na. The dragon's lair should be nearby. Be on your guard, warrior. Elfutott. Ott van.
Van minden vízesés. Uh. Romok az erdőben. Curious. It seems this place once served as a Kwama mine, though it appears abandoned now. Azért még maradt itt egy-két koma. Ahogy látom. Visitors, I Hoppa. entertain guests in untold centuries. Itt a sárkány. You hide in the shadows, beast. Tetszik, jól meg volt a komákkal. You sound just like the Dragon Guard who last graced these halls. Sárkányoknak tök jó hangot csináltak. Itt a szegény Dragonguard, aki dobja. The Dragon Guard who sought the Horn of Jadari in ages past. May your light burn eternal, old warrior. Még egy kis koma. My cowardly brother. Pathetic. Like the Dragon Guard before you, death will be your only reward. The Horn of Jadari? Is that the Horn of Aloxen's brother? Sárkány szarból csinálták a kürtöt. Ezek szerint. Itt olyan erős, gondolom én. Még egy Dragonguard hulla, pont. Aha. It appears this soldier was killed by Kwama. It must have been a Nagyon sok massive koma slaughter. lehetett. Ezek a komák.
De tele van Dragonguard hullákkal. These pitiful Dragon Guard found only death in Meloxen's lair. Stay alert. I fear the beast lays a trap for us. Úgy látom, aki megvette a bányát, az nem volt túl boldog miatta. Ott szorog a sárkány. Ott van, kulcs, hello! Dragon's roar has stirred the Quama. Na, jönnek a komák. Még több koma. Még egy kis koma, felfogytak. How cowardly. Hát igen, mondjuk érdekes, hogy a sárkány komák, vagy a sárkány komákkal védeti magát. Na jó, menjünk tovább. Step quickly. We don't want to be caught in the open. Ja. Ott röpdes a sárkány, huhu. Na megint előre fut. By Sep's scales, a drawbridge blocks our way. See if you can find any clue as to how to operate the pulleys. Hát Notice the pulleys? They should help us lower the drawbridge. Unfortunately, I'm not... hogy van valami setting. Most mindig fel van. És az nem jó.
Hát keresek én segítséget, de... Nekem más minta van. Nekem volt még ilyen. Osfej. Nem jó. Hát nem jó. Na nézzük. Na. Igen, go to the bridge, but... Penalty flies overhead, across the main bows before they greatness. Akkor alkos az a penalty. Penalty a madár. Akkor a madarat meg az órát meg kell cserélni. Az óra lesz fönn. A main az alul, az oké. Ez a középen. A madár. Óra az fönn. Koncepció jó volt. Én az lent, és akkor a madár meg középen. Notice the pulleys? They should help us lower the drawbridge. Unfortunately, I'm not sure which combination of settings will open the way. See if you can find anything that could assist us. Try to lower the drawbridge, you say? Well, that certainly doesn't bode well for us. Tell me the riddle. Kinarthi is the Khajiiti god of travel, not unlike Tava, the bird god. Alkosh is called Akatosh by most. Igen, Kenati az a madár, alkos az a óra, homokóra és a main az meg a main. Each pulley features an icon. A bird, an hourglass, or a Khajiit.
This riddle must hint toward where to position the two pulleys of each icon. Remember, Kenarthi flies overhead. Igen. Alkosh stands in glory. Úgy van, beállj. Madár. Madár, mert ezt akkor mégiscsak fölül. Túl korán csináltam meg. Túl korán csináltam meg, remek. És már megint előre fut. Jó volt, amit csináltam elsőre, csak mi nem volt ott a feladata, csináljam meg. Itt a kürt. Na hát ez nem olyan nagy kürt, mint amit én találtam. What are you waiting for? Grab the Dragonhold. At last, the Horn of Jadari. Now we finally have a chance against this dragon threat. Na, le kell győzni We sárkányt. reclaim the Horn of Jadari. A dragon's Aha. pity I don't share my brother's sentiment. Vagy egy testvére az ide adta nekünk a... Vagy hát direkt adta oda. Ennek a komár. Már megint. Prepare yourself. I'm going to blow the horn. Jó, na itt róla 6 milliát levitt a hátfélyem. Ezt megfújtjuk, hogy... Akkor megfújnám még egyszer ezt a kürtöt. Az ennyi. Most. Tovaszáll a sárkány. Így jönnek a kalmákok. Jó, megint megfújja. Aha, jó. Szegény sárkány. Kriko! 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 The Loxin is dead. We should return to the Abbey of Blades. Na hát. A moment, if you please. Our battle against Veloxin left me quite exhausted. Return to the Abbey of Blades and let Kasura know what we succeeded. I will follow as soon as I can.
Hát jó. Ez a kocsi. Kocsi, ami áteleportál a másik helyre. Van kasura. It is good to see you hale and whole, warrior. But where is Sai? Did something happen? You found the Dragonhorn. My Leki's perfect blade. That is good news. Thank you, warrior. You did far more than help Sai Zahan recover the wisdom of the Dragon Guard. Because of your efforts, he finally has a way to combat this dragon invasion. I've returned, and I bring the Dragonhorn. Come, let us speak. As an instructor at the Abbey of Blades, I cannot follow Sai into battle. I know that my student will rally warriors to his cause. He has a way of bringing out the best in others. Now that we have the Horn of Jadari, our true work begins. As the saying goes, strike when the opportunity appears, or stand by and do nothing. I can never do nothing. Most certainly. You saw how it knocked Veloxen out of the sky, granting us a significant advantage in battle. Hát igen, ezek küzdök már ilyen hatásos fegyverek. Prove invaluable in the battles to come. I just wish we knew the Horn's origin. Veloxen implied that the Dragonhorn was willingly given by another of its kind. But what manner of dragon would give away its own horn? And for what purpose? Well, perhaps things will become clearer with more study. I must train with the Dragonhorn and prepare for what lies ahead. And so must you, warrior. When the time comes, I will call for your aid. Together, we shall fight back against the dragons and drive them from Elsweyr. This, I swear to you. When the Dragon Guard dies, we say a prayer. May your flame burn eternal. It's a promise to honor them, a desire for their legacy to live on. And it's an oath that we uphold, to never forget those who came before. An oath I will always honor. Reports tell me that the dragons have moved into Southern Elsweyr, ravaging towns and villages along the way. That is where I will go. And I'll send for you when I get there. We won't be alone. We'll rally others to our cause. Those willing to take up the mantle of the dragon hunters of old. It will be glorious. We still have so much to learn, though. So much to do to reignite the Dragon Guard. I've been far too busy. Between helping rebuild the Abbey and finding a way to fight the dragon invasion in Elsweyr, there's been little time to socialize. Yes, she did. For a time. I hope she would join me in my efforts to reclaim the Lassan wisdom of visszatér the mindenki az Dragon Guard. alaptörténetből. But something else called my Snow Lily away. Something Lyris felt she had to do. I'm afraid she did not say. Perhaps it was something she wished to do alone, or perhaps she was afraid I would forsake my duties and join her. Well, she did promise to write, though.
eagerly await her letters. Hát jó. When the Dragon Guard died, You're always welcome to explore the Valley of Blades. But please try your best not to disturb our students. Their training is hard and rigorous. It requires A their következő full az Southern Elsweyr lesz. I will continue to watch over the Abbey of Blades, as best as I am able. There are many students who wish to learn the ways of the Blade Master. As long as there's strength in these old bones, I will do my best to teach them. I will not deny it. Manamarco's attack left more scars on this abbey than the eye can see. But this is my home, my heart. I will do what I can to restore the Abbey of Blades to its former glory, even if it takes the rest of my life. I would say so. I was happy to help Sai prepare for his own battle, but I cannot join him in that fight. However, Sai is a strong warrior and a fine leader. He'll be able to rally allies to his cause. Of that, I have no doubt. Nagyon jó, ezzel kész a prológus. Kérdés, hogy hol adja a következő. Amelyik Dragonhold szokott lenni egy NPC ilyenkor. Folytatja a történetet a fővárosokban. És hát a kezdőterület fővárosában. Ez volt a prológus. Megtaláltuk a kürtöt. Valaki ide szaladt hozzám. Vagy nem? Senki? Vagy pedig Dél-Elsweybe kell mennem, az is lehet. Jó, akkor ezt majd megitáljuk holnap. A prológus készen van, úgyhogy a sztori folytatódik, tehát megvan a prológus az utolsó felvonáshoz. Megvan a kürt is. Remek. Jól van. Akkor a mai feladat kész. Köszönöm szépen, hogy néztetek, köszönöm szépen, hogy benéztetek. Gyertek holnap is, folytatjuk a sztorit. Levadásszuk a többi sárkányt is valószínűleg. Sziasztok, jó éjszakát!